vagy, lovacskám? Burza, lovacskám! Na gyere, induljunk! Burza, burza, ne csinkalankodjál! Burza, burza, ó, állj, ha mondom! Abbad, kószegít neki, burza! Gyere, vágta! Vágta, burza, vágta, vágta! Itt jönnek a katonák, a vén bakák! Várjuk őket nótaszóval! Gyerekek, ismeritek a katonadalt? Igen! Akkor énekeljétek velem együtt! Aki nem lép egyszerre, nem kap rétes estére, mert a rétes nagyon jó, jó katonának az való. Köszönöm szépen! Mert a rétes nagyon jó, jó katonának az való. Nem megyünk mi messzire, csak a világ végére, hogy sem leszünk sokáig, csak 12 óráig. Áj, hopp, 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 hopp. Vágta burza, vágta! Ja, vágta burza, vágta, vágta! Ó, ó, lovacskám! Burzácskám, gyere, legelőször! Tisztelet! Fej fel! Hasd be! Olvass üveged! A mogyoró bokor mindenit, meg ne lássalak még egyszer, így értetted-e? Értettem, őrmester úr! Nem kérdeztem, állj vissza a sorba! A rezded a virágját! Pihenj! Na, fiaim! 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 Kuruc katonáim, letelt a 10 esztendő, a szabadságharcot híven szolgáltátok, sok labancot a mennybe küldtetek, most eljött a szabadulásatok órája, mehettek amerre szemetek lát, lábatok visz, ég veletek. Isten áldjon, fiaim, Isten áldjon! Murza, lovacskám, gyere, induljunk! És a fizetség? Az opsitunk? Fizetség? Opsit? Hihetetlen, hallatlan, ki látott még ilyet? Na hát, fizetséget kér, burza! Burza, gyere, induljunk! Ja! A patkó szegít neki, burza! Burzácska! Várjunk csak! Opsit! Na fiam, ne mondd, hogy fizetség nélkül szélne keresztettünk! Egy kő! Egy kő a fizetség! Azaz, varázskő! Murzalóban belebotlott, Isten adta, most te kaptad! Ég áldjon, fiam! Murza! Murzácska! Lovacskám, hol vagy? Murzácskám! Ja! Vágta! Vágta! Vörös bársony süvege, ez volt a gyöngy, kuruckodtál eleget, most már mehetsz el veled. Jaj, szegény fejem, mi lesz így vele? Egész életemben csak katonáskodtam. Más mesterséghez hát, piha!
Nem nagyon értek. Mi lesz így velem? Ha, megvan! Hazamegyek szülőfalumba, édesanyám kiskertjét ápolom majd. Jaj, jaj, jaj! Csak ilyen éhes ne lennék! Fizetségül ezt a követ kaptam, megenni nem tudom. Mit tegyek? Nem kell ezt a kő! El veled! Hát, ha kaptam, megbecsülöm, csak jó lesz majd valamire. Jár kő, jár velem! Vörös bársony süvegem, gyöngéletnek már vége, zsebemben a vagyonom, vitéz voltam gyalogló. Bezörgetek ide, hát ha kapok éjjeli szállást, meg egy jó tál meleg ételt. Mi az? Mit akar? Éjjeli szállást keresek, ha volna! Hey, Kosti, el innen! Ha mit kaparod a kapu felfát? Kosti, el innen! De gazd uram! Segítség! Ja, hú, jó barátságosan fogadják itt az embert, na de se baj! Ragyognak a csillagok, szállást vajon hol kapok? Bezörgetek én ide, szememre hunyjik éjjelre. Ki az? Mi az? Mit akar? Éjjeli szállást keresek, ha akadna! Akad! Menjen a szomszédba, ott biztosan szívesen látják. Nekem nincs itthon az uram, senkit be nem engedhetek. Isten áldja! Isten áldja, szép asszony! Éhen veszni nem fogok, ide is bekopogok. Egy tál ételt, meleget, csak kapok majd eleget. Ó, ki az, mi az, mit akar? Ó, szép jó estét, vitéz uram! Jó estét! Éjjeli szállást keresek, ha volna! Volna! Ki az, mi az, mit akar? Éjjeli szállást kereső szegény vándor. Szegény vándor! Hát nem lát kigyelmet a szemétől? Hát fegyver van nála! Még a laskasítőm is kisebb annál, nem látja kigyelmet? Csak egy kiszolgált kuruc katona. Kuruc! És halaban, cáruában? Nem bántasz senkit, ha kuruc halaban. Ide be nem engedi, megértette, ha kedves az élete, kedves uram? Megértette, kedves uram? Mit csináljak, vitéz uram? Nagy úr az asszony a háznál. Nem te semmit, gazd uram! Jó éjszakát! Jó éjszakát! Zsindelyesi Eszterház, ég a város, ég a ház. Nem is egy ház, 300, mert a kuruc ott anyáz. Bezörgetek ide, de ha itt se kapok éjjeli szállást, piha! A csillagos ég alatt kell hálnom. Na lássuk! Vagy nincsenek itthon, vagy nem hallják. Gyerekek, segítetek bezörgetni? Igen! Akkor döngessetek jó hangosan a lábatokkal, amit a
Isten ábent, vitéz uram, szép jó estét! Éjjeli szállást keresek, ha volna! Jaj, lelkem, vitéz uram, hát félek én a kurucoktól, nem merem kinyitni az ajtót. Ne féljen, öreg anyám, nem hiába voltam 10 esztendeig, katona, megvédem én magát. Jaj, lelkem, vitéz uram, hát kicsi ez a szoba, épp hogy elférek benne egymagam. Sok jó ember kicsi helyen is elfér, öreg anyám. Já, az már igaz, vitéz uram. Na, hát akkor kerüljön beljebb. Jó estét. Ó, vitéz uram. Aztán vitéz uram, sok csatában részt vette. Nem elég a két kezem, hogy megszámoljam és a gyomrom, hogy korrogja. Aztán vitéz uram, mondja csak, sok ellenséget levágott-e. Hát a csata az csata, de ott legalább adnak enni. Bizony, a csata az csata, bizony, a parancs az parancs. Ajja, de jó volna, ha adna valaki egy jó tál meleg ételt. Jaj, lelkem, vitéz uram, hát adnék én szívesen, ha volna, de én is olyan szegény vagyok, mint a templom egere. Üres a kamrám, üres a padlásom, üres a pincém, üres mindenem, egy falás sincs a háznál. Én is szegény vagyok, de nem annyira, hanem itt van nálam ez a kő. Kő? Kő. Kő. Ebből tudnánk levest főzni. Leves? A levest, ha volna egy üstöcske. Üstöcske? A üstöcske, vagy valami fazék. Fazék? Amiben megfőzhetnék. Edényt éppen adhatok, az van a háznál, csak az nincs, amit beletehetnék. Na, hozzon egy edényt, öreg anyám. Hozom, vitéz uram, hozom. Ó, segítek! Köszönöm, vitéz uram. Jaj, bocsánat, ne haragudjon, vitéz uram, ne haragudjon, várjon, tüzet rakok. Na, hozhatja. Segítek. Na. Beletette. Na hát, hihetetlen. Hát, hallja, öreg anyám, jó lenne egy kis víz. Hát nem elegedődik magába ez a kő? Csomafalvi jó lesz? De még mennyire? Várjon, hozom. Vigyázzon! Hát valami kivirgető, kavargató akad a háznál. Fakanál. Fakanál. Jaj, hát hogy ne volna, lelkem, vitéz uram, hát hogy ne volna. Hozz akkor. Vitéz uram, megteszi? Ó, de még mennyire. Kavargatja. Na hát. Hihetet. Finom, vitéz uram. Kóstolja meg, öreg anyám. De jó volna, ha kerülne bele egy kis só is! Zár? Só! Só? Hát megnézem a kamrába, hát ha akad még egy kevés na, a polcon. Nézze! Tri-ti-ti-ti-ti-tri-tri. Hová tettem? Jaj, a bors, hapci! Paprika! Só! Vitéz uram, parajdi só, magam szitáltam. Csak csinálna sóval, öreg anyám? Jaj, egészséges az, vitéz uram, egészséges. Hallja, öreg anyám? Elegedik. Még finomabb lenne, ha kerülne bele egy kis kolbász. Würsten? Hát, fürsten! Hát megnézem a padláson, akad-e még egy-két szállal. De kettőt hozzon, öreg anyám, egyet magamnak, egyet nekem. Jaj, vitéz uram, segítsen! Alakul
alakul, alakul. Hallja, öreg anyám! Hoppá! Jaj, vitéz uram, mit képzelt? Forró volt, vitéz uram! Hallja, öreg anyám! Még finomabb lenne ez a leves, ha kerülne bele egy kis pityóka, vagy valami zöldség! Kartoffel? Fentek! Toffen, pityóka, hát megnézem a pincébe, akad-e még egy kevés a zsákban. Nézze, nézze! Hopp, jaj, segítség, segítség, vitéz uram, adjon nyom, segítség, vitéz uram, segítsen, jaj, köszönöm lelkem, vitéz uram, köszönöm. Úgy, Pityóka? Burgonya. Pityóka? Krumpli. Krumpli? Pityóka, vitéz uram. Pityóka. A zöldség, a zöldség. Hozom. Hozza. Murok, petrezselyem. Karabálé. Hagyma, fokhagyma. Karabálé. Vitéz uram, hagyma. Hagyma. Petrezselyem. Pitrizselyem. Karalábé. Karabálé. Fokhagyma. Fokhagyma. Murok. Murok. Sárgarépa. Sárgarapa. Murok, vitéz uram, murok. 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 Ne lássuk csak. Kavargat. Vitéz uram, mondja, finom. Kóstolja meg, öreg anyám. Szívesen. Na. Na hát, érdekes. Pont olyan az íze, mint az én zöldséglevesemnek. Jaj, mennyi minden van benne. De az illata. Ez az illat. Jaj, kukulj lett a fejemnek. Jaj, fájdalmas leves, jaj, ez fáj. Még finomabb lenne, öreg anyám, ha kerülne bele egy kis hiripszár. Micsoda? Hiripszár? Hiripszár. Hát, megnézem, úgy emlékszem, van még a kamrában. Idei! Azaz, itt van már, vagy két esztendeje. Hiripszár. Na. Nincs kész! Illatok! Na! Hogy rottyog? Rottyog! Na! Még kell följön? Hajjaj, öreg anyám! Amíg összefőnek az ízek, táncoljunk! Mulassunk! Jaj, lelkem, vitéz uram, hát már alig vártam, Szabad? Elfáradtam, vitéz uram. Na, kész van! Egy tál magának, egy tál nekem. Igen, egy tál magamnak, egy tál nekem. Egy tál magának. Egy tál magamnak, egy tál nekem. Hogy? Ó, egy tál magának, egy tál nekem. Ó, guten appetit, vitéz uram. Jó, itt vágyad. Milyen illata van. Az íze fenséges. Én még kérek! Na hát, én még ilyen finomat soha életemben nem ettem. Kőleves, hihetetlen. Soha nem is hallottam róla, pedig ez a levesek levese. A kő. A kő! Vitéz uram, mondja csak, nem tudná nekem
eladni ezt a követ. Tudja, sokszor az sincs a háznál, amiből főzhetnék, és ebből a kőből én ilyen finom vacsorákat készíthetnék. Dehogy nem! Szívesen odaadom magának, 100 aranyért odaadom! Ó, egy 100 gulden, csak 100 arany! Hát hozom, vitéz uram, hozom! Hogy ne lenne a háznál, hozom! Kérek! Egy, zwei, drei, fünf! A kövecském. Ó, mennyi finomat fogok belőled főzni, kövecském. Ó, hová rejtsem? Jaj, hová rejtsem a követ, hová rejtsem? Megvan, megvan a kamrába. Ez az, így itt a polcon, itt lesz a legjobb helyem. Nem jó, nem jó, megláthatja bárki. Aj, hová rejtsem a... Pincébe. Megvan, a pincébe, úgy van, a pincébe rejtem. Ó, mélyen alszik. Ez az itt, itt lesz a legjobb helyem. Nem, nem jó, megráthatják az egerek. Aj, hová rejtsem a kövemet, jaj. Megvan. Ez az így. A legjobb helyen, itt senki meg nem találhatja. Pitymallik, öreg anyám! Folytatom utamat! Na de aztán jó sok kőlevest főzöm. Jaj, köszönöm, vitéz uram, köszönöm. De el ne feledje a hozzávalókat. Hozzávalók? Só, víz, kolbászpityók, a zöldség, hirpszár. Só, víz, kolbászpityók, a zöldség, hirpszár. Só, víz, Isten áldja, öreg anyám! Isten áldja, vitéz uram, Isten áldja. Só, víz, kolbászpityók, a zöldség, hirpszár. Na, ez volt a kőleves meséje. De ti éljetek úgy, hogy nektek soha se kelljen megkóstolnotok. Só, víz, kolbász, pityók, a zöldség, hirpszár. És a kő, hát kő, só, víz, kolbász, pityók, a zöldség, hirpszár. Kő, só, víz, kolbász, pityók, a zöldség, hirpszár. Itt